amikor mindnyájan a néni, anya meg én is emlegetni kezdtük az autóbuszt, azonnal meg is érkezett egy nagy, kék csuklós. Vámos Erika, Balatonfüres. A Füreden itt van a tavasz, nyílik a sok vadvirág, messze szárad a kártyillag, hűgó fészket rejtőtág. A Füreden itt van a nyár, hullámzik a Balaton, agyunk család ringadozik, napozik a nagy tabor. Füreden itt van az ősz, susogások falevél, piroslik a cselszömöce, vígan fütyűzúg a szél. Füreden, ha itt van a tél, ótakaró húzat áll, ezüstfehér lóbiéken, megcsillan a napsugár. Vámos Erika, cipőfűző, minden reggel megpróbálom bekötni a cipőmet. Hetek óta ezzel töltöm hasztalan az időmet. Mint hiába próbálgatok, tekergetem, hurkolom, hibátlanul bekötözni, semmiképpen nem tudom. Hogyha végre becsomódom, kibontani nem lehet. Mai napra abba hagyom, üzdöttem már eleket. Addig-addig gyakorolom, amíg végre sikerült, bekötöttem kis cipőmet, bekötöttem egyedül. De amikor készen lettem, észrevettem hirtelen, hogy az egész cipőkötést előről kell kezdenem. Mert ez bizony kacsaláb lett, akárhogyan forgatom, jobb cipő a bal lábamon, bal pedig a jobbomon. Itt megyek az óra, pika jár, benne a matrócska kalapány. Ha megáll az óra, és nem jár, alszik a matrócska, és nem kalapány. Szélsőség vagy gyümölcsösnek. Egyszer régen a nyár nagyon terhetetlen volt, nem elégedett meg halásszal virágban. Minden gyümölcsöt magamnak akarom. Hiába kérleltek kékszemű uga a tavasz, hiába könyörgött szerint mosolyú nővére az ősz, hogy hagyjon nekik is, a nyár forró haragjába toporzékolni kezdett. Azért is elveszem tőletek az összes gyümölcsöt. Ezt nem teheti meg a testvérem. Most mi lesz velünk gyümölcsök nélkül? Sose figyeljetek, most még konom a nyár, várjátok meg csak a végét. Mi történt ezen a nyáron? Minden gyümölcs egyszerre élet. Egy időben pirosodott a cseresznye, sárgult a körte, mosolygott a csengőbarack, és kínálta édes fürtjeit a szülő. Sőt, még a dió is a nyárkasarába kopja. Itt vagyok, ezek után a mandula, majd a magyarógra megyek. Mink az elsőbség, ne születelj le! Ez már a többi gyümölcs sem hagyhatta annyiba, egy kövér körte belekotogott. Még mit nem, a csantélyosok igazán nyárjának, de én valamiért jó, hogy nyugodnak körülöttem a dalozok, engem tételjük a kosárba. Csak nem hagyom, hogy ez a szottyos körtel megelőzött. Én vagyok a legpirosabb, és engem szeretnek a gyerekek. Először engem születeljetek le. Nem várom még, hogy mazol a leszek belőle. Engem is! Engem is! Engem is! Engem is! Én nagyon félek, hogy az eső elhozza a
Engem keresünk. Nem keresünk, de szerintem még a gombozba is talál. A gombozba én is megállom. Egy szó mint száz, akkor amit hagytam, hogy ez nyár befogta a fülét, és behújta a szemét. Ne is lássa, ne is hallja a hatalmas erőszakos görögményét, aki most gurult a veszekedés közepében. Lári-fári, én ülök bele először a kosárba. Ekkor már sírt a nyár. Jaj, mit csináljak egy türelmetlen gyümölcsel? Egyszerre nem tudom őket leszedni. Már pedig Mi nem várhatunk, mert különben tönkre megyünk. Életben, édesen és kiválóan akarunk eljutni mindenkinek az asztalára. tönkre megyünk. Nagy lenne a felszigyelt a havas meg a tűz. Telhetetlen testvérek a nyár, bánatosan hullatnak könnyei. Ne haragudjatok, hogy mindent magamnak akartam. Dáni, inkább segítsetek és meghoztam szívesen a sok gyümölcsöt. Mert belátom, hogy egyedül nem bírok velük. Ezek után nekiláttak a szüretnek, beosztották a gyümölcsöket, amelyből mindenkinek bőségesen jutott. Nem is kell ráadásul, hiszen a gyerekek elrontották volna a gyomrukat, ha egyszerre ennyiféle jóval kínálunk. Télanyó pedig csak mosolygott, boldog volt, hogy megbékéltek egymással, és szépen megbékéltek a gyermekei. Örömébe még arról is megfelelkezett, hogy neki már nem jutott gyümölcs. Éva, hív a csengő, 3 éves voltam éppen, elején sírtam, féltem, ezzel 1 év, 2, 3, 6 gyertyai a tornámon, gyorsan szálltak el az évek, már nem sírok, nem is félek, sőt, hogyha még engednétek, időben még néhány évet. Tudom, ez nem lehet, megísértem és elmegyek. Várom is a sok tudásra, vállatom könyvírhatásra. Csengői a tantermekbe, vár a betűk számot leszkel. Óvónéni kis fajtások, néha azért visszajárok. Kocsida, piros vegyes labda, iskolában megyünk holnap, ma van búcsú napja. Mató bácsi, Majas babám, itt van az új táska. Átom hiszem, hogy az utcán minden gyerek lássa. Kedves gyerekek, kedves szülők, kedves óvónénik! Nagyon szépen köszönjük nektek ezt a nagyszerű műsort, nagyon ügyesek vagytok. Köszönjük, hogy ennyi szép verset, mondókát, éneket, mesét, mindent megtanultatok, és ilyen nagyon ügyesen előadtátok. Köszönjük szépen az óvónéniknek, nagyon soknak és Zóra minden dolgozójának. Ebben a műsorban is az egész évben való segítségét, odaadó szeretetét, szívből jövő szeretetét, a szülőknek a támogatást köszönjük, de leginkább a Jóistennek köszönjük azt, hogy vagytok nekünk, hogy vagyunk egymásnak. Jó.